A magyar kormánynak is a deklarált prioritásai közé tartozik, nevezetesen a magyar kormány néhány más fontos ügy között vállalta azt, hogy egész Európa számára megfogalmazza azt a roma stratégiát, hogy ugye, ami Gyöngyös-Patán történt, az nem része a magyar kormány roma stratégiájának. Talán nem így akartuk megoldani a roma kérdéseket, mint hogy ez Gyöngyös-Patán történt. Úgy érzik, hogy meg tudták oldani a problémát Gyöngyösen. Úgy érzik, hogy ami ott történt, annak ezen a urai voltak, és megakadályozták azt, hogy ez a helyzet eszkalálódjon, megakadályozták azt, hogy átterjedjen más településekre. Úgy érzik, hogy ha rendben Gyöngyös-Patának hozták létre, vagy valamilyen más körülmények csináltak Gyöngyös-Patán. Gyöngyös-Patán egy ilyen szimbólumá vált. Mondhatnám úgy is, hogy egy ilyen színpadtár. Egy olyan színpadtár, ahol mindenkinek meg kell mutatnia magát, aki igényt tart a sajtónyilvánosságára. Az elmúlt évben konkrét adatok szerint 49 bűncselekményt regisztráltunk. Ebben az évben, az első negyedévben 5-öt Gyöngyös-Patán. Úgynevezett kiemelt lakosságot különösképpen érintett erőszakos bűncselekményről nincs tudomásom. Ebben az évben Gyöngyös-Patán volt 3 kísértékű lopás, egy rongálás és egy rágalmazás. Persze fölmerült itt egy úgynevezett öngyilkosság, amely célzatos lett volna. Körüljártuk, magától a családtól kaptunk információkat, hogy ez nem így. Kollégáim napokig járták a falut, hogy megtalálják ezeket az esetleg eldobott ügyeket. Eddig még nem sikerült megtalálni őket. Az együttélési szabályok be nem tartása, ha egy 10 éves kisfiú mondjuk, mert nem vették meg a gombáját, esetleg csúnyákat mond, csúnya kifejezéseket használ, szidalmazza az idős öregasszony, netántán még le is köpi. Ezek alkalmasak természetesen arra, hogy feszültséget keltsenek. Hogy ez a közbiztonság szempontjából olvasolandó, az egy más kérdés. Hogy ezt rendőri eszközökkel milyen módon lehet kezelni, az is egy más kérdés. Azt viszont egészen biztosan állíthatom, hogy Gyöngyös-Patán nem a bűnfővárosa, eddig is fent tudtuk tartani a rendet, és annak ellenére, hogy most feszültségek történnek, ezeket mindegy kívülről keletkeztetni, mi ennek ellenére is fenntartjuk a rendet. Bár én úgy gondolom, hogy ennek a jobb sorsra érdemes padnak most már inkább nyugalomra lenne szüksége. Nyugalomra lenne szüksége. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt Közgyűlés, tisztelt főkapitány úr. Azt mondja, hogy alapjában véve nem volt sok az a bűncselekmény, ami szám szerint 5, ami 2011 évben történt idáig. Nos, én azt gondolom, bár említette, hogy azok a zaklatások, azok a egyszerűen élhetetlen környezet, amiben az idősek kénytelenek élni, ezek nem jelennek meg a rendőrségi statisztikában. Egyszerűen csak nem tudnak élni, nem tudnak mozogni, nem tudnak templomba, boltba, és bármi postára, bármi iskolába menni gyermekek. Ezek nem jelennek meg a rendőrségi statisztikákban, ezekből nem hiszem, hogy ki lehetne indulni, és azt lehetne mondani, hogy bizonyos helyeken rend van, avagy nincsen rend. Azt mondta a főkapitány úr, hogy eddig is fenntartották a rendet, különösebb probléma nem volt Gyöngyös-Patán, és a rendőrség felé más igény nem érkezett olyan jellegű igény, hogy változtatni kéne az ott kialakult helyzeten. 2006-ban az ott lakók átadtak egy vaskos dokumentumot a rendőrségnek, amelyben 2006-ban, tehát időszakban 5 éve, melyben megfogalmazták már ezeket a problémákat. Ezeket a problémákat, amiket együttélésre alkalmatlannak nevezett a főkapitány úr is. Tehát ez nem egy pár ember vagy pár
megmutatására irányuló cselekmény volt egy Gyöngyösfatán, hanem már 5 évvel ezelőtt megfogalmazott probléma, amit eddig nem orvosolt senki. Így vált szükségessé, hogy igenis civilek, önkéntesek, jó akaratú magyar emberek vették kezükbe a dolgokat, és békés körülmények között, mivel hogy egyébként teljes mértékben békésen lettek ezek a dolgok, tettek rendet és teremtették meg a rendet Gyöngyösfatán. Köszönöm szépen! 2011-ben vagyunk, és a jelenlegi állapotokat próbáljuk elemezni. Egyetlen adalék még találunk. Így megértem a helyi lakosok egy bizonyos csoportjának ilyen jellegű problémáját. Egy adat. Pár évvel ezelőtt 115 fő volt a helyi polgárőrség létszáma. Jelenleg ez lecsökkent 15 főre. Nem tudom, a helyi társadalom aktivitása ilyen mértékben lecsökkent az események hatására, vagy ez mindig tudható meg. Mert én azt mondom, hogy tényleg vannak, mi nagyon szívesen segítünk, de akkor helyileg próbáljuk megoldani, és nem importált erőkkel, mert az mindig csak feszültséget okoznak. Egyébként a magyar rendőrségnek